tegnap, este, we learned some biblical Hebrew slang. Does anyone remember it? Oh, you took away the point. So it was in Hebrew. Does anyone remember it? Elron, ve'eria. One of the most important words for this entire conference. Because the Bible pictures paradise full of people csupasz pokolban, in shameless innocence, full of love, compassion, happiness, harmoniával, and incredible connections. But let's face it. Our world just kind of sucks. Life doesn't seem like that all the time. We're far from that dream. So what went wrong? Well, the kígyó in paradise messed up with our minds. He made us lose sight of who God really is. Elvette a látásunkat arról, hogy milyen is Isten valójában. And we started to see through the eyes of the snake. És hirtelen elkezdtünk a kígyó szemén keresztül látni. What does it mean to be like God? Mit is jelent olyannak lenni, mint Isten? Ítélkezni. Knowing good and bad. Ismerni a jót és a rosszat. That's what it means to be like God. Ez az, ami azt jelenti, hogy hasonlóak Istenhez. And we saw how that was a very far picture. És láthatjuk, hogy ez mennyire távolálló kép volt arról, hogy milyen is Isten. And what it means to be God. Mit jelent olyannak lenni, mint Isten? So what it means to be human. Mit jelent embernek lenni? Sin transformed us into sensual, irrational creatures. A bűn átalakított bennünket ilyen érzéki, irracionális teremtményekké. It twisted our desires and love. Elfordította a vágyainkat és érzelmeinket, szeretetünket. And we saw how lust is a primary example of this. És láttuk, hogy a bujaság, a kényvágy, ez egy mennyire jó példája ennek. Why? Because in lust, és miért? Mert a kényvágyban we are seeking something good. Valami jót keresünk. Sex. Például a szex. But we put it above everything else. In lust. De ezt a kényvágyban mindenek fölé helyezzük, minden elé helyezzük. We forget that true commitment. Elfeledkezünk az igazi elköteleződésről. And deep connections. És a mély kapcsolatokról. And love. És a szeretetről. Patience. A türelemről. Goodness. A jóságról. Faithfulness. A hűségről. Kindness. A kedvességről. Or a part of the context. Part of the context. Hogy ezek csak részei a kontextusnak. In which sex is a part. És ennek is csak egy része a szex maga. So in lust, úgyhogy a kényvágyban we take something good. Kiragadunk valami jót. We grasp it. Megragadjuk azt. But it becomes evil. De aztán ez gonosztá válik számunkra. Because we make it everything. Mert ezt tesszük mindenek fölé. This is the root of every sin. És ez minden bűnnek a gyökere. So what the heck can we do? Úgyhogy mit tudunk akkor ebben a helyzetben tenni? We assert that there's only one way that God can restore us to paradise. Megemlítettük, hogy egyetlen módja van annak, hogy Isten visszaállítson bennünket a paradicsomba. So how? Szóval ez hogyan is lehetséges? Here's how the Bible describes the story of after the humans listened to the kígyó. A Biblia így írja a történetet azután, hogy az emberek hallgattak a kígyóra.
And chapter 3, Genesis 3. És ez a Mózes első könyvének a harmadik fejezetében található. 12 to 15. A 12-től a 15. vers. You can open your Bibles. Ha már látod a Biblia, akkor kinyithatjátok. Or actually turn them on. Vagy a telefonon elindíthatjátok. De felolvasom ezt a részt. Az ember így felelt. Az asszony, akit mellém adtál, ő adott nekem a fáról, és így ettem. Akkor az örökkévaló Isten az asszonyhoz fordult. Mit tettél? A kígyó, ő csapott be engem, azért ettem, menteket űzött az asszony. Az örökkévaló Isten ezután a kígyóhoz szólt. Átkozott legyél, mivel ezt tetted. Átkozottabb leszel, mint a többi vadállat. Egész életedben hasoncsúszva járj, és a föld porát egyed. Ellenségeddé teszem az asszonyt, téged pedig az ő ellenségévé teszlek. Leszármazottaid és az asszony leszármazottjai folytonosan harcolni fognak egymással. Az asszony leszármazottja a fejedre tapos, te pedig a sarkába harapsz. So what's the solution? Tehát mi a megoldás? God says there's going to be a seed of the woman. Isten arról beszél, hogy lesz az asszonynak egy magva, leszármazott A savior child egy megváltó üdvözítő gyerek, who will come aki majd eljön and crush és szétzúzza the head a fejét of the snake. a kígyónak. Ahogy láthatják. Yes, exactly. We know this savior Tudjuk, hogy ez az üdvözítő. as what's his name? Mi az ő neve? Our president today talked about him this morning. Az unió elnök beszélt róla ma. About the good news. A jó hírről, az evangéliumról. And this text here divides humanity into two groups. És ez a szövegrész az emberiséget két csoportra osztja. There's a seed of the kígyó, Ott van a kígyó magva, a leszármazottai, and the seed of the woman. és az asszony magva, és az ő leszármazottai. And because we have fallen under the blindness of Satan, the snake, És mivel hogy a kígyó vaksága alá kerültünk, we're all under the influence of. We're all part of the seed of the kígyó when we're born. amikor megszületünk, ezért mindannyian a kígyó magvához tartozunk, amikor megszületünk. But the sacred child can make us the seed of God. De az üdvözítő gyermek az asszony magvához tartozóvá tud ismét tenni To bennünket, restore us into his image. hogy helyreállítson bennünket az ő képére. But you might have heard the phrase, De lehet, hogy hallottátok már a kifejezést, nem esik messze az alma a fája. Oh, they go. So this is very true of the snake seed. és ez nagyon igaz a kígyó magvára, leszármazottjaira. We see that they're possessed by the kígyó, Mert láthatjuk, hogy ők megszállottak a kígyótól. living in his lies, Az ő hazugságaikban élnek, acting impulsively, és indulatosan, impulzívan cselekednek, and opposing God. és ellenállnak Istennek. And the seed of the woman, És az asszony maga, all of us here today for Jesus, all of us today here today through Jesus, the Lord Jesus, ők Jézuson keresztül látnak. are part of that. És részei ennek a leszármazottaknak, ennek a Who, although magvának. not perfect, És annak ellenére, hogy ők sem tökéletesek, we're trying to realign our desires, mégis megpróbálják újra hangolni az ő vágyaikat, our misplaced loves, a elfordult szeretetüket, and lives with Jesus. és az életüket Isten felé. We're trying to align our lives És mi próbáljuk újra hangolni az életünket. with all creation, Minden teremtés, which points to Jesus. ami mind Jézusra mutat. And throughout the Bible, És a Biblián keresztül hypocrisy, a képmutatás, envy, az irigység, jealousy, féltékenység, hatefulness, a gyűlölet, shame a szégyenérzet, are all parts of how the Bible describes this kígyó seed. mind részei annak, ahogyan a Biblia a kígyó magvát jellemzi. Here are two examples from the Bible. Most meg fogunk nézni két példát a Bibliából. One comes from the Egyptian kígyó, Az egyik az egyiptomi kígyóról. the Nile kígyó. The Nile. There's a place in Egypt, come on, man. A nílusi kígyóról. Yeah. God calls Pharaoh a kígyó. Isten Pharaoh
isolation of Egypt, right? And he sees that Israel is just growing bigger and bigger. Most ránézünk Egyiptom lakosságra, azt lehetett látni, hogy Izrael népessége egyre csak növekedett abban. And he's like, that's a problem. És úgy látta, hogy ez egy probléma. I want to keep my people safe. És úgy gondolta a Fáraó, hogy ő biztonságban akarja tudni az ő népét. So we took one thing, good thing, safety. Úgyhogy kiragadt egy jó dolgot, a biztonságot. Put it in the top of his side. És az ő életének a csúcspontjára emelte azt. At the expense of love for others. A másokért való szeretet árán, The expense of mercy. És az irgalom kárára. The expense of goodness. És a jóság kárára. The expense of kindness. És a kedvesség kárára. It says, this is the main thing, safety for my people. És azt gondolta, hogy ez a legfontosabb dolog, az én népem biztonsága. Because he pushed all of this stuff away. És mivel minden más félretett taszított, He thought, the way I'm going to do that is by enslaving these Israelites. és azt gondolta, hogy ahogy én ezt el fogom érni, az azáltal lesz, hogy rabszolgaságba taszítom Izrael népét. Oppressing those Israelites. Elnyomni ezeket az izraelitákat, el fogom nyomni őket. God didn't like that. És Istennek nem tetszett ez. That's not the kind of stuff that God digs. Ez nem az, ahogy Isten végzi a dolgát. So he challenged Pharaoh to a series of epic showdowns, power showdowns. Úgyhogy kihívás elé állítja a Fáraót egy sor hatalmas erőpróbára, összecsapásra. And these are moments when like Pharaoh's magicians try to copy all the cool stuff that God's doing to show his power. És ennek keretében a Fáraó varázslói megpróbálják leutánozni azokat a nagyszerű dolgokat, amelyeket Isten emberei végeznek. They can't quite do it quite as well. De mégsem tudják annyira jól végezni ezt, mint ahogy Isten emberei. I mean, yes, I love the Bible. Tudjátok, én nagyon szeretem a Bible. The Bible is not boring. A Biblia egyáltalán nem unalmas. Basically, what the Bible is showing us Alapvetően, amit a Biblia megmutat nekünk, is that God challenged Pharaoh az, hogy Isten kihívás elé állítja a to the Fáraót. most epic, ultimate, nationwide, a leghatalmasabb, epikusabb nemzeti TikTok dance-off challenge. a TikTok tánc kihívás elé. So day after day, Moses and Aaron would like come in before Pharaoh for the dance-off. Nap mint nap egymás követő napokon Mózes és Áron oda megy a Fáraó emberei elé, és tánckihívásban vesznek részt. We have Pharaoh over here, Itt van nekünk a Fáraó, and his magicians and those cool people who és az ő varázslói, és az ő menő emberei ott are vannak. like, they don't have anything on us. Mondják, hogy semmi esélyünk ellenünk. What is it? He said Moses like 80 years old. Mózes hány éves, és már 80 éves. Aaron's like 83. Áron pedig 83. No chance, man. They don't got dance in that. Semmi esélyük ellenünk ebből a tánckihívásból. And Moses is like, És oh. és Mózes azt mondja, nem. Never challenge an 80-year-old bachi on the dance floor. Soha álljatok ki egy 80 éves bácsi ellen a táncparketten. Comes in, Bejön Mózes, bachi hat. a bácsi kalapjával. It's showtime. Showtime. Like that. Te jössz. They were like, Ők pedig ámultak a meglepődöttségtől. and this has happened like over and over again. És ez újra és újra megtörténik. And Moses and Aaron just kept on power rocking the magicians and Pharaoh. És Mózes és Áron inkább lenyomták a Fáraó varázslóit. That's right, power rocking. You heard what I said. Okay. And even some of like the officials, Pharaoh's officials, És a Fáraó fejedelmei is kind of like started to tap their foot to the beat of God's power. ők is elkezdtek Isten hatalmának ritmusára mozogni. Pharaoh sitting right there. A Fáraó ott ült. És azt kívánta, hogy Mózes. Pharaoh was like, shut up, man! És a Fáraó azt mondta, hogy fogjátok be. Making me look bad. Ez rossz tényben tüntet fel engem. We have like one meal
live viewers on our live stream right now. Most épp 1 millió megtekintőnk van az élő közvetítésben. What's up? Mit csináltok? Mit csináltok? And then there's one really important time, really one important epic power showdown. És van egy nagyon fontos összecsapás, erőpróba. I'm having a good time right now. Nagyon jól érzem magam most. And God turns Aaron's old batchy like cane, his staff. És Áron az ő idős bácsi botját átalakítja. It's like a giant Egy óriási Giga Chad snake. Giga kígyóvá. And like all Egypt, like they're watching the live stream. És az egész Egyiptom, akik nézik az élő közvetítést, And they're like, ooh! így reagálnak erre. And then we have these guys over here, like the magicians. És ezen az oldalon, ha varázslók vannak, Like, Manoba! Amanóba. I'm gonna lose my job. I'm Egypt's top influencer right now. Én vagyok Egyiptom legjobb influencere. Okay, everybody just please hide the live streams. Kérlek, most kapjátok el az élő közvetítést. Amen. And like all of Egypt's just like, És minden egyiptomi, what are we supposed to wait for? mire is várjunk most? But they're like, it's a dead snake. Ez egy halott kígyó. And that is exactly what happened És ez pontosan ez az, ami történt. through these competitions. Ezeken a megmérettetéseken keresztül. Pharaoh A Pharaoh became a dead snake egy halott kígyóvá vált. because God Mert Isten was working to redeem his people, azon dolgozott, hogy megszabadítsa, megváltsa az ő to népét, restore his people. hogy visszaállítsa, helyreállítsa az ő The népét. evil, messed up mind Ebből a gonosz, összekuszálódott elméből, of Pharaoh. a Pharaoh gonosz, összekuszálódott elméjéből. And there's one more. És van még valami. Group of people who are called the snakes in the Bible. Van másik embercsoport, akiket a Biblia kígyónak nevez. Jesus calls out to them saying, És Jézus úgy szól hozzájuk, you are of your father, the devil. hogy ti az ördög atyától valók vagytok. And like his tesho, John the Baptist, És az ő testvére, keresztelő János, calls him, you family of snakes. hogy ti a mérges kígyók fajzatai vagytok. He was talking to the religious leaders És ő a vallási vezetőkhöz beszélt, who opposed. akik ellenálltak Jézusnak. And those guys just were always sending Jesus like DMs. És ő folyton privát üzeneket küldött Jézusnak. Like hate DMs. Hate. Ilyen gyűlöletes üzeneteket. They're like cyberbullying or something. Olyan, mint a kiber fenyegetések. Jesus checks his phone. Jézus megnézte a telefonját. 100 unread messages. 100 olvasatlan üzenet. From who? Kitől? Family of snakes. A kígyók családjától. The self-righteous squad. Az önigazult hadseregtől. Oh, the Pharisees and Sadducees, yeah. There's a religious leader guys over there. Yeah. Igen, ők azok a vallási vezetők. All right, Jesus, not from these guys again. I don't want to hear from these guys again. Nem akarok már hallani. What they say? What they say? Mit is akarnak mondani? Yo, Jó. we saw your reel on Insta. Láttuk a híredet Instagramon. You need to stop being friends with those dirty LGBTQI people. Meg kéne sakítanom a barátságokat azokkal a mocskos LGBTQ emberekkel. Those sex workers. A szexmunkásokkal. Those alcohol and porn addicts. Alkohol és pornófüggőkkel. Jesus, Jézus. you're making God look bad. Ti Isten rossz színben tüntetek fel. Jézus, Isten rossz színben tüntetett fel. I'm going to type those guys back. És én szeretnék visszaírni ezeknek az embereknek. LOL. LOL. You seriously lecturing me Komolyan előadást tartasz nekem? on who I hang out with?
arról, hogy én nekem kivel kellene együtt töltenem időt. Low key. Low key. Alacsony hangulat. Yeah. You know, your squad is called the family of snakes. A te csapatodat a kígyók családjának nevezi. My crew is Az én legénységem, csapatom pedig embracing change and love. Megragadják a változást a szeretetben. And guess who's getting VIP passes? És találjátok ki, hogy ki kap VIP belépőt. To this season of God's kingdom. Isten királyságának erre az évadjára. Hint. Segítség. Not you. Ti nem. Hashtag burn. Hashtag megégetés. Hashtag light drop. Hashtag mikrofon elsít. Fire emoji. Fire emoji. Tűz emoji, tűz emoji. Send. Elküldve. That's good. It's good. Oké, ez elég volt szerintem már. Let's not be a church. Ne legyünk olyan gyülekezet, We're judging between right and wrong. Ahol a jó és a rossz ítélkezések során, Which is an important thing. ami egyébként egy fontos dolog, Becomes the most important thing. ne engedjük, hogy ez váljon a legfontosabb dologgá. Or everything. Vagy ez váljon mindenné. It's up to us to make that. És ez tőlünk függ, hogy ezt engedjük-e megtörténni, vagy sem. Because we are the church. Mert mi vagyunk a gyülekezet, az egyház. Mindenki itt, aki most itt van. So we talked about how scriptures associate Pharaoh and the hypocritical religious leaders of Jesus' day with the kígyó. Úgyhogy beszéltünk arról, hogy a Szentírás hogyan is hasonlítja a Fáraót és az ő képmutató vallási vezetőket a kígyóhoz. I want to point out a really special story lastly. De szeretnék rámutatni egy különleges történetre. About someone who was on Team Snake. Valaki, aki a kígyó csapatához tartozott, But joined Team God. de aztán később Isten csapatához csatlakozott át. His name was Saul, Akinek a neve kezdetben Saul volt, but he became Paul. de aztán később Pál lett. So what made him see clearly? Úgyhogy mi tisztította ki az ő látását? Throw off the thick animal skins of the snake. És mi segített neki levetni a vastag kígyóbőrt? Well, there's a story about that. És van erről egy történet. Before I wanted you to remind you of who Saul was. De mi ezelőtt még szeretnénk meg emlékeztetni benneteket, hogy ki is volt Saul. He took after the kígyó by judging Christians Ő hasonlított a kígyóra azáltal, hogy megítélte a keresztényeket. and putting them to death, putting them to death. És meg is ölelte őket. This is interesting, right? Because after Adam and Eve, or Ava, De ez érdekes, mert Ádám és Éva után, remember because we said Ava was actually Hungarian. tegnap megmutatik, hogy Éva valójában magyar volt. That's why I chose a Hungarian for my wife, because they're the best. Ezért azt írtam, hogy annak magyar feleséget. What did they start to do immediately after they started seeing like a snake? Mit kezdtek el azonnal cselekedni, ami után a kígyó szemével láttak? It's your fault. False. Yeah, okay. You know, people can be really judgmental about farts. Az emberek ítélkezőek lehetnek a szellentéssel kapcsolatban. Like, he just smells like, oh. He's like, wasn't me. Ez mit jelent? Wasn't me. Ez én voltam? And you know, like, there's someone like the back seat of the car. És valaki a hátsó ülésen, The kígyó's just in the back seat of the car. ott ül a hátsó ülésen az autóban, Puts on the window. leengedi az ablakot. Right? So, yeah, I said the part is also good because that's we're very judgmental. Úgyhogy a szellentés jó, mert ez is ezzel kapcsolatban is ítélkezni szoktunk. And after that story of Adam and Eve acting like toddlers, És azután, hogy Ádám és Éva úgy viselkednek, mint a kisgyerekek, we have a story about how Cain gets jealous at his brother. olvasunk egy olyan történetről, hogy Káin hogy válik féltékenyé az ő testvérére. You stole my toy. Elvész a játékomat. Látod a játékomat. I'm gonna kill you now. És most megint meg akarnak ölni. He killed his brother. És végül meg is ölte a testvérét. What are we, babies? Mik vagyunk gyerekek? This is what the snake does to us. Ez az, amit a kígyó tesz velünk.
There's only one thing that saved them. De egy dolog volt, ami megmentette őt. It's the only thing that will also save us. És ez az egyedüli dolog, ami minket is megmenthet. Listen closely to what the text says. Nézzük meg, hogy mit mond erről a Szentírás. In Acts 22. Az apostolok cselekedete 22. fejezetében. 3 a harmadik versétől 19. és a 19. versig. Paul is telling us a story about how he became a Christian. Pál itt elmeséli azt a történetet, hogy ő hogyan lett keresztényé. Én magam is zsidó vagyok, a cilíciai Tarsusban születtem, de Jeruzsálemben nevelkedtem. Gamáliel tanítvány voltam, aki gondosan megtanított mindenre atyáim törvénye szerint. Szenvedélyes buzgósággal akartam Istent szolgálni, ahogyan most ti is, ezért halálra üldöztem Jézus tanítványait. Letartóztattam és bebörtönöztem őket, férfiakat és nőket egyaránt. Egyeseket közülük ki is végeztek. A főpap és az egész főtanácsa tanul, hogy ez így történt. Tőlük kaptam azokat a leveleket is, amelyekkel Damaszkuszba mentem, hogy ott is letartóztassam Jézus tanítványait. Megkötözve akartam visszahozni őket Jeruzsálembe, hogy börtönbe kerüljenek és megbüntessék őket. De útban Damaszkusz felé valami történt velem. Körülbelül dél lehetett, s már közeledtem Damaszkuszhoz, amikor hirtelen vakító fényesség vett körül, amely az égből világított rám. Leestem a földre, és egy hangot hallottam. Azt mondta, Saul, Saul, miért üldözöl engem? Megkérdeztem, ki vagy te, Uram? Ő így válaszolt, az a názáreti Jézus, akit te üldözöl. Akik velem voltak, látták a fényességet, de a hangot, amely hozzám szólt, nem hallották. Ekkor megkérdeztem, most mit tegyek, Uram? Az Úr pedig így válaszolt, kelj fel és menj be Damaszkuszba, ott majd nem mondják neked mindazt, amit az én tervem szerint tenned kell. Mivel a nagy fényességből megvakultam, társaim kézen fogva vezettek be a városba. Élt abban a városban egy Anániás nevű zsidó, aki hűségesen megtartotta a törvény parancsait, és akit minden damaszkuszi zsidó tisztelt. Oda jött hozzám, megállt mellettem, és azt mondta, Saul, testvérem, nyerd vissza a látásodat. Abban a pillanatban valóban megláttam őt. Anániás így folytatta, ősapáink Istene kiválasztott téged, hogy megtudd, mi a terve veled, és hogy meglásd az igazságost, azaz Jézust, és halld meg, amit neked mond. Mert róla fogsz tanúskodni, el kell mondanod mindenkinek, amit láttál és hallottál. Most pedig ne késlek tovább, kelj fel és merítkezz be, és hívd segítségül az ő nevét, hogy bűneitől megszabadulj. The text makes me emotional whenever I hear it. Ez igen, rész mindig érzékenyé tesz engem, amikor hallom vagy olvasom. Because I think it's our key to freedom. Mert úgy gondolom, hogy ez a kulcsa a mi szabadságunknak. For the whole world. És az egész világ szabadságának. I want you to compare this, what we just said, Szeretném, hogyha ezt összehasonlítanánk, ami most elhangzott. to how the narrator of Acts tells the story of Paul when it first happens. Azzal, ahogy az apostol cselekedetek narrátora elmeséli ezt a történetet, amikor ez először In megtörtént. Acts chapter 9, verse 17 to 19. Chapter 9, 17 to 19. Ami az apostolok cselekedetek 9. fejezetében található, a 17-től a 19. versig. Ekkor Anániás elindult, bement Júdás házába, kezét Saulra tette, és ezt mondta neki. Saul testvérem, az Úr Jézus küldött hozzád, aki megjelent neked az úton, amikor ide jöttél. Azért küldött, hogy újra láss, és a Szentlélek betöltsön téged. Abban a pillanatban Saul úgy érezte, mintha pikkelyek hullottak volna le a szeméről, és újra látott. Majd felkelt, bemerítkezett, és miután evett valamit, az erejét is visszanyerte. What does it say? Tehát mit mond ez a történet? What fell from his eyes? Mi hullott le a szeméről? Rágódott a témát, tesó. Rágódott a témát. Jó. Good. What fell from his eyes? Mi hullott le a szeméről? Yeah, that's right. That really hard Hungarian word that she just said. Igen, ez egy nehéz. What is it in Hungarian? Pikkely. Pike. Pikkely. Tudom. Okay. Pike. But how did the pike fall from his eyes? De hogyan hulltak le a pikkelyek a szeméről? How did it happen? Ez hogy történt meg? Those scales, those pike, Ezek a pikkelyek, are referring back to the kígyó. ezek a kígyóra utalnak vissza. There's a lot of direct links in the Bible. Nagyon sok direkt kapcsolódás, közvetlen kapcsolódás van a Bibliában. Visszautalás. Jesus revealed himself to Paul. Jézus kinyilatkoztatta magát Pálnak. And Paul, or Saul, but then he became Paul later, saw the truth
És Saul, aki később Pállá vált, látta az igazságot. The piquet A pikkelyek, of the kígyó a kígyó pikkelyei, and kept him from seeing. Korábban megakadályoztak benne, hogy ő ezeket lássa, ezt az igazságot lássa. First he saw that he was actually persecuting God. Először ezután meglátta, hogy ő valójában Istent üldözte. Though he thought he was actually serving God. Miközben amúgy korábban azt gondolta, hogy ez lesz, szolgálja Istent. No surprise. Nincs meglepetés. He saw through the eyes of the snake. Ez azért volt így, mert ő a kígyó szemén keresztül látott The korábban. snake told humans, convinced humans to be like God is the judge. Mert a kígyó azt tanította nekünk, hogy ahhoz, hogy olyan legyen, mint Isten, ítélkezned kell. Between good and evil. A jó és a rossz között. And that became everything for Paul. És ez lett mindene Pálnak. Ez volt számára minden. And you can see here Acts 22:8. És aztán láthatjuk Apostolok cselekedetek 22. fejezetek 8. versében, leestem a földre és egy hangot hallottam. Azt mondta, Saul, Saul, miért üldözöl engem? So we see that he was actually persecuting God. Úgyhogy láthatjuk, hogy ő valójában Isten üldözte. So imagine you're playing like an intense, like immersive video game. Képzeljétek el azt, hogy egy intenzív, magával ragadó számítógépes játékkal játszottunk. Anybody here like video games? Play video games? Ti szeretitek a játékokat? Okay, we have a few. We have a few here. Oké, látom, van vagy néhány. And imagine you're like a fearless warrior És képzeljétek el, hogy rettenthetetlen harcosok vagytok. on a mission Éppen egy küldetésben. to defend your kingdom, Hogy megvédjétek a királyságotokat. defend your honor, Hogy megvéd a becsületedet, a tisztességedet. save your world. Mentsd meg a világodat. But then De aztán you realize felismeritek, all észrevesztek, those people you were killing hogy mindazok az emberek, akiket megöltetek, were actually innocent villagers. valójában ártatlan falusiak voltak. And all along you were working for the enemy. És mindez idő alatt valójában a gonosznak dolgoztál. Plot twist. Ez egy fordulat, egy csavar a történetben. We can live our lives thinking that we're doing the right thing. Mi is élhetjük úgy az életünket abban a tudatban, hogy mi a helyes dolgot cselekedjük. And very sincerely. És ezt nagyon őszintén tesszük. But as long as we see through the eyes of the kígyó, De amíg a kígyó szemén keresztül látunk, we don't know better. nem is lehetünk ennél jobban. We don't see things as they are. Nem látjuk úgy a dolgokat, amilyenek azok valójában. But Jesus does. De Jézus igen. Because he sees all things as they are. Mert ő mindent úgy lát, amilyenek valójában. He is all things as they are. Mert ő minden úgy, ahogy ők azok valójában. Ő a minden a minden. And that's why, És ezért, to see clearly again, hogy újra tisztán láthassunk, and to go back to paradise, és hogy visszamehessünk a paradicsomba, we need a vision nekünk szükségünk van egy látásra, egy vízióra, of Jesus. Jézus látására. But there's more. De van még ennél több. Paul also saw that fighting against Jesus, Pál is látta, hogy a Jézus elleni harcában, getting to my athletic stance here right now, most leállok az én atletikus vállásomnak, he was actually hurting himself. felismert, hogy valójában ezzel saját magának ártott. On yet another occasion of the story, when he tells the story, És egy másik alkalommal, amikor elmeséli a történetet, this is what it says, Acts 26:14. Apostolok cselekedete 26. fejezetében és annak 11. versében a következőt olvashatjuk. Mikor pedig mindjárt a földre estünk, egy hangot hallottam, amely így szólt hozzám héber nyelven. Saul, Saul, miért üldözöl engem? Nehéz neked az ösztöke ellen rugódoznod. To be honest, who knows what a ösztöke is? Csak hogy legyünk őszinték, kik azok itt, akik tudják, hogy mi az az ösztöke? Anyone know what an ösztöke is? Tudjátok, mi az az ösztöke? Okay, good. Oké, szuper. What is an ösztöke? Anyone want to tell us? What is it now? You know? Valaki ilyen megosztaná, hogy mi az ösztöke? Azt hiszem, hogy ösztönbe a szarvasok a szarnál teszik így előre, hogy hogy így fogják. He thinks that's the thing that they put on the horse of the deer so that they can lead it. Yeah, so it's like this thing that you push with like a spiky thing, you push their butt with it. Ez igazából egy hegyes bot, aminál az oldalát rögzítenek az állatnak. In the original language, in Greek, Az eredeti nyelvben görögül it's just anything that kind of acts as a spur, right? Because it gets someone going somewhere, right? ez igazából egy ösztönzőként ható bármi is lehetett, sarkanyú vagy hegyes dolog. And the more that the animal, the farmers use, like Mark was kind of saying, És
Pál idejében ezt a földművesek alkalmazták. The more that like the ox kind of like kicked against it, És minden inkább az ökör rúgdozott ezen ellen. this is a dance move. Ami hasonlítottak el egy táncmozdulatra is. The more they hurt themselves. Ezáltal minél jobban megsértették a saját magukat. És elkezdtek jobban vérezni. So like a goat, like an ösztöke, Tehát mint egy ösztöke, God is urging, pushing history Isten sürgeti a történelmet back to paradise. vissza a paradicsom irányába. And nothing, absolutely nothing can stop it. És ezt semmi sem állíthatja meg. Because absolutely nothing can stop God Mert semmi nem állíthatja meg Istent, from fulfilling His promises hogy beteljesítse az ő ígéreteit, to restore you hogy visszaállítson titeket, to benneteket paradise. a paradicsomba. And that's good news. És ez a jó hír. Very good news on this weekend, the Easter weekend as well. Ez egy nagyon jó hír ezen a húsvéti hétvégén. So Paul saw that he was just hurting himself by resisting the one who was trying to save him. Úgyhogy Pál felismerte, hogy igazából saját magának ártott azzal, hogy ellenállt annak, aki meg akarta őt menteni. It doesn't make sense to kick against the one Nincs értelme annak, hogy az ellen rúgdosódjunk, who was trying aki megpróbál to save you. megmenteni téged. That's the second lesson Paul learned. Ez volt a második lesson, amit Pál megtanult. Man, I'm thirsty. Már kezdek szomjas lenni. I'm preaching too hard, I think. Úgy gondolom, nagyon hevesen prédikálok. That is be good. Ez jó is, megfelelő lesz. That's sure. Köszönöm. I have some cleaning solution here. Thank you. Van itt egy kis tisztítószer nálam. On the back here, A hátadrán az olvasható. says not fit for human consumption. Nem alkalmas emberi fogyasztásra. Actually, it's in Hungarian, so I don't know if that's what it says. It says exactly. Okay. So I can drink. Okay. So I'm thirsty, so why don't you drink a little bit? Úgyhogy szomjas vagyok, miért is így a kezdeni egy kicsit. Feeling good. Nagyon jól érzem magam. It's like death in a bottle. Halál az üvegben. I'm feeling so much better now. Sokkal jobban érzem magam. I hope I seem stupid right now. Remélem most elég idiótának tűnök. But just as, don't worry, I won't die. Oké, nem fogok meghalni. I made sure to call the medics. They're right here on the side of the building. Meggyőződtem, hogy a mentőket, az orvos lehet majd hívni a közelben. But just as we're never designed to drink cleaning solutions, Csak úgy, ahogy mi sosem voltunk arra teremtve, hogy tisztítószereket fogyasszunk, when we're thirsty, amikor szomjasak vagyunk. and that's actually, it was an energy drink, don't worry. De igazából ez olyan, hogy energiaütemot. Those are probably worse than cleaning solution. De lehet rosszabb, mint azt. I probably should have just drank the original cleaning solution. I'm better off. Eredeti tisztítószer kellett volna megírnom, és lehet, hogy jobban lennék most tőle. But in the same way, De ehhez hasonlóképpen, when we use our bodies, amikor a mi testünket our használjuk, time, vagy az időnket, our life, az életünket, in ways that we were never designed for, olyan módon, ahogy az nem lehetünk mi számunkra elképzelve, all we're doing minden, amit ezáltal teszünk, is hurting ourselves. az az, hogy saját magunknak ártunk. All other paths are poison, besides the path that Jesus chose. Ezek az utak mind mérgezőek. Minden olyan út azon kívül, amit Jézus mutat számunkra. So Paul saw reality as it was, what he was really doing. Pál meglátta annak a valóságát, hogy mit is tett valójában korábban. He saw there was no point Meglátta, hogy nem volt értelme annak, in kicking against the one who was trying to save him. hogy az ellen rúgdosódjon, aki megpróbálta őt megmenteni. And third, lastly, És végül harmadjára, Paul saw the vision of Jesus. Pál meglátta Jézus látásával rendelkezett ezután, Who he was meant to be. hogy ő kivé is lett alkotva. Acts 22:14-15 says, Az apostolok cselekedete 22. fejezetének 14. és 15. verse a következőt mondja. Atyáink Istene választott ki téged, hogy megismerd az ő akaratát, meglásd az igazat és hangot hallj az ő ajkáról.
Mert az ő tanúja leszel minden ember előtt arról, amiket láttál és hallottál. God called Paul to open the eyes of others. Isten elhívta Pált arra, hogy megnyissa más emberek szemét a kígyó látására. Just as his eyes have been opened. Úgy, ahogy az ő szemei is megnyíltak. By telling them Azáltal, hogy elmondta nekik of his experience az ő élményét, tapasztalatát, of Jesus. amit Jézussal szerzett. And God has also called each one of us here today És Isten most mindannyiunkat arra hív, for a special purpose. egy különleges célja, That only your personality hogy csak a te személyiséged and your gifts és a te képességeid tesznek lehetővé, can do. amit ezek tehetnek lehetővé. Whatever you do, whatever that is, És bármik is legyenek ezek, is called you to open the eyes of others. ez arra hív benneteket, hogy felnyissátok mások szemeit. With eyes Olyan szemekkel, from the eyes. a kígyó szemeit, a kígyó látásából, hogy megnyissátok az mások And szemeit. finally, at the end here, you might be thinking, És végül itt a végén lehet, hogy arra gondoltok, okay, I understand that I need a vision of Jesus. megértem, hogy szükségem van Jézus látására, That convicts me that I can't trust my own way of seeing the world. ami belátásra kér engemet arra, hogy nem hagyatkozhatok az én saját That I'm látásomra, harming a világ látásomra. myself. That I'm harming myself by kicking against God. És hogy saját magamnak ártok azzal, hogy Isten ellen rugódozom. And that God has chosen me És hogy Isten arra választ ki engem, to be His witness. hogy az ő tanúja legyek. How do I have that experience with Jesus? De hogyan lehet ilyen élményem Jézussal? Where do I find that vision of Jesus? Hol találhatom meg ezt a Jézusi látást? I mean, God appeared to Paul, literally a vision from heaven. Mert Pálnak Isten helyből, a mennyből mutatkozott meg. What are we supposed to do here? Like just wait for God to open the building És akkor most nekünk mit kell tennünk? Várjunk arra, hogy Isten megnyissa az épület tetejét, and give us some vision? és adjon nekünk valami különös látomást. You don't have to wait for that vision. No, we don't have to wait for that. Nem kell várnunk ilyen látomásra. Not that kind. Nem ilyen fajta látomásra. There's a sure, clear path De van egy biztos, tiszta út to see and hear God. ahhoz, hogy lássuk és meghalljuk A Istent. clear path Egy tiszta út, to throw the scales off your eyes. hogy levethessük a szemünkről a pikkelyeket, Take this animal snake skin off your body és hogy levethessük a kígyó bőrt a testünkről. so you can return to paradise. Azért, hogy visszatérhessünk a paradicsomba. Chupas poco. Chupas poco. And you can walk it now. És ezen az úton most is végigmehetünk. But the road is very narrow. De ez az út nagyon keskeny, And only a few journey down it. és csak kevesen mennek rajta végig. But the highway to death De a halálba vezető út az széles, is large, sokkal nagyobb széles, and many go down it. és sokan mennek rajta végig. In the end, És a végén, during our next session, a következő előadásunkban I will show you the only way meg fogom nektek mutatni az egyetlen utat, to have a vision of Jesus. és egyetlen módját annak, hogy Jézusi látással rendelkezünk. This vision of Jesus that you need Jézusnak ezen látásával, amire szükségünk van, so you can live. azért, hogy élhessünk. But only you can decide which path. De csak ti dönthetitek el, hogy melyik utat választjátok. Hogy melyiket választjátok. Köszönöm szépen a figyelmet. Köszönjük, hogy nem hagytál el bennünket, Find our way. hogy megtaláljuk a mi útunkat. Because we can't trust our own vision in this world.
Mert nem bízhatunk a saját látásunkban ebben a világban. Because we've been deceived by the snake. Mert minket megtévesztett a kígyó. And we see through his eyes. És mi az ő szemén keresztül látunk. Please help us to restore our image of who you are. Segíts nekünk, hogy helyreállítass bennünket arra a képre, amilyen te is vagy. To return to a shameless innocence. Hogy visszatérhessünk a szégyenérzet nélküli ártatlanságba. Paradise full of life. Paradicsomba, ami tele van élettel. We trust you. Mi bízunk benned. Know that you guide us. És tudjuk, hogy te vezetsz bennünket. Thank you for this. És köszönjük ezt neked. Jézus nevében. Amen.